Sziasztok srácok, üdvözöllek benneteket a mai videóban. Ma az M3 tükrökről szeretnék veletek néhány infót megosztani. Az M3 szedán vagy touring építés nem kimondottan legfontosabb eleme, de azért az egyik legfontosabb eleme, ha már a külsőségnél tartunk, az a tükör. Az alapvető különbség a tükrök között, illetve a felfogatás között, hogy a szedánnál van ajtókeret, illetve a szedánnál vagy a touringnál 3 helyen történik a felfogatás, míg a kupénál ugye nincsen ajtókeret, és csak 2 helyen történik a felfogatás az ajtóra. Ha át akarjuk variálni a kettőt, akkor vagy az a megoldás, hogy az M3 kupénak a tükörtalpából egy kicsit vágni kell le, ebből a 2 oldalból, illetve vágni kell le magából a felfogatási pontnál az anyagból, és hát nyilván fel kell fúrni az ajtóra magára azt a lyukat, amin keresztül az ajtóra tudjuk rögzíteni a tükörtalpat, illetve mivel egy picikét még ennek más a dőlése az M3 kupé tükörnek, így az ajtóból is kell kivágni egy kicsit. De miért is akarunk kínlódni ezzel, hogy az M3 tükröt ráfaragjuk a szedánra vagy a touringra? Hát egyrészt azért, mert az M3-nak az ovál tükre sokkal menőbb, mint az a gagyi kocka, ami eredetileg rajta van, másrészt meg mégis így lesz teljes az összkép. Na, de akkor most mondom, hogy mi lenne a másik megoldás, ami egy kicsit elegánsabb. A B verzió pedig az lenne, hogy mi lenne, hogyha lenne egy olyan tükörtalp, aminek a külső része egészen olyan, mint az M3-é, a belső része pedig egészen olyan, mint a touringé. Így aztán mi lenne, hogyha kívülről fel lehetne erre a tükörtalpra fogatni egy M3 tükröt, és magát a tükörtalpat pedig mindenféle átalakítás nélkül oda lehetne fogni az ajtóhoz. Ugye milyen jó lenne? Ugye milyen jó lenne, hogyha lenne egy ilyen B-verzió, mert akkor mindenkinek megkönnyíteni a dolgát a projektjével, vagy a nem projektjével, aki egy kicsit fel akarná dobni az autóját M3 tükrökkel. Sokkal egyszerűbb lenne, mert megveszi az M3 tükröt, és utána tükörtalp cserével bármire fel lehet rakni. És ha esetleg valakinél lenne ilyen tükörtalp, akkor nézzük, hogy néz neki autón. Oké, tételezzük fel, hogy éppen építed a M3 touringodat, megvetted már hozzá a gyári M3 kupé tükröket, és sikerült akárhonnan szerezni ilyen tükörtalpakat, ami arra lett kitalálva, hogy az M3 tükörházat fel lehessen rakni minden átalakítás nélkül a touringra. Nézzük akkor meg, hogy kell összerakni és felrakni az autóra. Nem lesz bonyolult. Tehát, hogyha úgy gondolod, hogy az összes szerszám kiesik a kezedből, ezt a pár csavart akkor is meg fogod tudni oldani, abszolút nem bonyolult. Nézzük először, hogy kell átcserélni a tükörtalpat, meg fogod látni, egyáltalán nem bonyolult. Kicsavarod a 2 csavart. Átfűzöd a kábelt. Átfűzöd a kábelt a másik tükörtalpra. Ezt ugyanúgy leakaszt. És kész. Az autón ezeket a dögunalmas kocka tükröket 3 csavarral fogadták fel a német mérnökök. Ha már egyébként is benne vagy a touring építésben, akkor valószínű, hogy nem lesz túlságosan bonyolult levenni az ajtókárpitot, illetve ezt a kis műanyag burkolatot az ablakkeret körül. Ebben most külön nem mennék bele, a YouTube-on 1 millió meg 1 tutoriál van, vagy DIY videó, hogy kell leszedni
ezt meghagyom nektek, most nézzük akkor a tükröt, hogy kell átcserélni, higgyétek el, most már ha az ajtókárpit megvolt, a tükör lesz a legegyszerűbb. Szóval, annyi a teendő, hogy innen ezt a 3 csavart, 1, 2, 3, ott bent van a harmadik, ezt a 3-at ki kell csavarni, a kábelt ki kell fűzni, a szivacs marad, a szivacs ugyanúgy kompatibilis lesz az új tükörtalppal, és csak fel kell rakni helyette a másikat, összecsatlakoztatni. Ha a vezetékelés már elkészült, akkor pedig örülni. A tükörtalp átszereléssel már megvagyunk. Fényévekkel jobb, nem de? Visszafelé ugyanilyen egyszerű, szivacs marad, kábelt átvezetni a szivacson, és mehet vissza a tükör a helyére. Ugyanazzal a csavarral, ami eredetileg is rajta volt. Na most azt azért tudnod kell, hogy ez a tükör saját magától nem fog működni, meg nem fogod tudni állítani, mert ennek az M3 csatlakozója van. Tehát át kell építeni a Turingodba az M3-ról a tükörmodult, és hozzá a saját kapcsolóját, de a jó hír az az, hogy innentől kezdve, hogyha felhajlós tükröt szeretnél, akkor semmi más nem kell csinálni, csak a mechanikát kicserélni a tükörben elektromosan felhajlósra, és a gombot kicserélni. De tegyük fel, hogy már a kábelezéssel te is megvagy, úgyhogy nincs más hátra, csak a tükör csatlakozóját, hát persze nem így a külső része nélkül, hanem teljesen összerakva, de most így a tesztre elég lesz így is. Tehát a tükörcsatlakozót összerakod a modullal, és utána már lehet is próbálni. Szuper! Na nézzük, hogy festenek belülről ezek a tükrök. Amit ezekről a tükörtalpakról tudni kell, az annyi, hogy alumínium öntvényből készülnek, utána pedig CNC munkaállomáson vannak megmunkálva úgy, hogy a felfogatási pontok, a tükörrögzítés az mindenhol jó legyen, viszont nem készül belőle külön jobbkormányoshoz, illetve balkormányos autóhoz, hanem egy univerzális van, ami mind a kettőhöz jó. Miért lényeges ez? Ez azért lényeges, mert más pozícióban ülünk, ugye evidens, és ahhoz, hogy jó legyen a tükörbeállítás, ahhoz az egyik oldalon egy kicsit furán fog állni a tükör, a másik oldalon pedig egész normálisan. Ugyanez, tehát hogyha balkormányosba beleülünk, balkormányos autónál, hogyha a vezetőhöz, itt van egy hiper cucc, hogyha ezt ideállítom magamhoz, megpróbálom megmutatni, ha ezt beállítom úgy, hogyha én beülök, most beállítottam úgy magamnak a széket, hogy jó legyen, és hogyha én ezt így beállítom magamnak, hogy ezen kilássak, akkor így egy kicsit furának tűnik a tükörlap. Ugyanez a másik oldalon, ha azt is beállítom magamhoz, ezen pedig egész normális. Tehát olyan szép kultúráltan áll benne a tükörlap. Na most, hogyha átülök a másik székbe, akkor megpróbálom beállítani magamnak
ugyanígy. Ugye így most, hogyha egy jobbkormányos autóban ülnék, akkor a baloldali tükör az úgy semmit nem látok belőle, ugyanúgy semmit nem látok a jobboldali tükörből, de hogyha ezt én itt beállítom magamnak, hogy kulturáltan lássak, akkor ez most körülbelül a tükörképe annak a beállításnak, mint a másik oldalon volt, illetve ezt is visszaállítom magamnak. Úgy most ezzel szépen lehet látni. Így most akkor ez fog így állni. Így most akkor a baloldali fog egy kicsit jobban állni. Tehát így ebben a formában be lehet állítani balkormányos autóhoz is, és jobbkormányos autóhoz is. Kérdeztétek többen is, hogy a tükörnek a funkciói hogy fognak működni, a felhajlás hogy fog működni. Hogyha manuálisan felhajtató tükröd van, akkor ezt ugyanúgy kézzel fogod tudni felhajtani, ugyanúgy, mint egy M3-on, illetve hogyha elektromosan felhajtható, akkor pedig ugyanúgy a kis gombbal fogod tudni felhajtani, mint az M3-ban. Tehát minden ugyanúgy működik, mint egy M3-ban a tükörrel. Itt igazából ez csak a kábelezés kérdése, hogy van bekötve az autódban. Tehát ha van ilyen kis kapcsolód és olyan a tükör elektronikája is, akkor ugyanúgy fog működni, mint egy sima M3-on. Nos, röviden ennyi lenne a lényeg ezeknek a tükörtalpaknak, hogy mindenféle fúrás-faragás nélkül egyszerűen csak egy tükörtalp cserével fel lehessen rakni az M3 tükröket, tök egyszerűen. Igaz, hogy a tükörtalpak felületén látszik a homokformába öntés nyoma, de fényezés előtt csiszolással egy kicsit orvosolni lehet, és utána minden rendben van. Még ezzel is meg lehet spórolni egy csomó fejfájást, fúrást, faragást a kocsi ajtaján, és egyszerűen csak átcserélni, aztán minden passzol úgy, ahogy kell. Ha tetszett ez a videó, akkor mindenképp nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel a csatornára, hasonló alkatrészekkel fogok még jönni a következő videókban, tartsatok velem legközelebb is!